Kárpátaljai magyar és ukrán gyerekek együtt pihenik ki a háború okozta stresszt és traumát a Rákóczi Szövetség sátoraljaújhelyi bázisán szervezett téli táborban. Nincs rendszer a tanulásban. Egy ideig bejártunk az iskolába, aztán átálltunk távoktatásra. Minden bizonytalan. A napi többszöri légiriadók is összezavarnak minket. Több mint 100 olyan ukrán nemzetiségű diák is pihenhet a Rákóczi Szövetség sátoraljaújhelyi téli táborában, akiknek a szülei katonai szolgálatot teljesítenek a háborús övezetben, vagy a harcok sújtotta délkeleti régiókból menekültek el. A háború a gyerekeket különösen megviseli, hangsúlyozzák a szervezők. A pihenés és kikapcsolódás az egyik legnagyobb kincs és ajándék, amit jelenleg kaphatnak. Nagyon sűrű időszaka ez a Rákóczi Szövetségnek itt sátoraljaújhelyen a Rákóczi táborban, hiszen hétről hétre érkeznek a kárpátaljai kisebb és nagyobb gyermekek az általános iskolák felső tagozatairól, illetve a középiskolákból, és azt látjuk, hogy amikor itt vannak, akkor rendkívül jól érzik magukat. Elég csak a tekintetét nézni a gyerekeknek, hogy szinte csillogó tekintettel ülnek a rendhagyó órákon, a sportfoglalkozásokon, a kulturális rendezvényeken, és felszabadulnak. Az első napok azok mindig egy picit visszafogottabban indulnak. Látszik a gyerekeken az, hogy egy olyan légkörből jönnek, ahol sajnos most az örömnek és a felszabadultságnak nincs meg mindig a tere. Viszont itt mikor együtt vannak, hasonló sorsúak, és azt látják, hogy itt nincs bombariadó, hogy itt bátran lehet hangoskodni, itt felszabadultan lehet akár táncolni is, hiszen nagyon sokféle olyan programot szerveznek a fiatal szervezőink az ideérkező gyermekeknek, aminek az a célja, hogy ők jól tudják magukat érezni, és ki tudják magukat egy picit tombolni, de ugyanakkor fel is tudjanak töltődni, és úgy tudjanak hazamenni, hogy ez egy szép emlék legyen számukra. Egy olyan emlék, amiben adott esetben kapaszkodni is tudnak otthon, amikor az otthoni nehézségekkel szembesülnek. És hát a mostani hét, ami most kezdődik, ide pedig olyan fiatalok érkeztek, akik ukrán hátterűek, akik ukrán ajkú gyermekek. Mi fontosnak tartjuk azt, hogy a kárpátaljai magyar gyermekek mellett az ott élő többségi nemzethez tartozók is kapjanak mindabból a lehetőségből, amit itt a Rákóczi tábor nyújtani tud. És hát ilyen módon szerveződött meg az a közel 100 fiatal, akik az ottani katonai adminisztráció segítségével jöttek ide. Köztük sajnos vannak árva és félárva gyermekek, olyanok, akiknek a családja a háborúban teljesít szolgálatot, adott esetben olyanok, akik ott elveszítették az édesapjukat. Nekik is szeretnénk segíteni és azt üzenni feléjük, hogy Magyarország és a magyar társadalom szolidárisabb bajba jutott emberekkel. Egy hónap alatt heti váltásban mintegy 1000 kárpátaljai és belső ukrajnai diák és pedagógus számára biztosított pihenést sátoraljaújhelyen a Rákóczi Szövetség a magyar kormány támogatásával. A szervezést az ungvári magyar főkonzulátus is segítette. Bajban ismerszik meg a barát. Az ismert mondás most a gyakorlatban is bizonyítást nyert.